Vízben állnak a villanyoszlopok újfehértó határában. Több mint száz hektárt öntött el a belvíz a város déli külterületén. Erre a földre most nem tudnak munkagéppen rámenni, pedig a műtrágyázást most kellene elvégezni. Az önkormányzat mindent megtesz annak érdekében, hogy segítsen az érintett tulajdonosoknak. A belterületi és a külterületi utak védelmében három beruházás is indul, amely a csapadékvíz elvezető rendszer korszerűsítését és bővítését szolgálja. Két nyertes pályázatunk van, amiből az egyik már kivitelezési szakba kerül, akár ahogy elindul a jobb-jobb idő lesz, és tudnak kimenni a területre a, do, a szakemberek. Egy másik pályázatban a közbeszerzés eljárás folyik, illetve múlt héten nyújtottunk be még egy pályázatot, mert a városnak sajnos még mindig lesznek olyan pontjai, ahol a csapadékvíz komoly gondot okoz a lakosságnak. A madarak már felfedezték maguknak az ideiglenes tavat. Az önkormányzat azt szeretné, ha a most felgyűlt vízmennyiség szabályozott körülmények között megmaradna a településen. Olyan belvíztározó tavat hoznának létre, amelyből öntözni és horgászni is lehetne. Arban is vannak már előre adott tárgyalások, hogy esetlegesen a vízvisszatartó projekt keretében az itt felgyelmet vizet későbbiekben helyben tartsuk, és akár turisztikai, akár öntözési célra felhasználjuk, hiszen a fejtői gazdák nyáron, meg szerintem a megyében, meg az országban más is nyáron arra panaszkodnak, hogy kevés a csapadék. Ha meg tudnánk a oldani valamilyen formában, hogy szabályozott keretek között itt tartjuk a vizet, akkor úgy gondolom azzal is ismét segítenénk egyrészt a gazdákat is, másod a lakosság, másrészt pedig a lakosságnak egy komoly turisztikai látványossága is lehetne, akár horgászt, tó, akár szabadidős tónak lehetne használni ezeket a fölösleges vizeket. Újfehér tó, Nyíregyháza után a második legnagyobb külterülettel rendelkezik a megyében. Fejlesztéseikkel azt szeretnék elérni, hogy hosszú távon csak ott legyen víz, ahol nem okoz kárt. Az ilyenkor megjelenő belvíz pedig egész évben segítségére lehet a lakosságnak Újfehér tón.